Nem volt teljes a nyíregyháziak kerete a szezon indító sajtótájékoztatón, de a hiányzók igazoltan voltak távol. Tóth Fruzsina, László Alexandra és Kump Aliz a válogatottal készül, a kanadai, Natasha Calkins pedig még nem érkezett meg a tengeren túlról. Utóbbi kettő mellett a Békés Csabáról visszatérő Pintér Andrea, a lengyel Paulina Zaborowska és a szerb Maria Skoris számít új szerzeménynek. Mellettük több tehetséges, saját nevelési fiatal is tagja a 13-as keretnek. Pintér Andrea számára nem ismeretlen Adrián Csilinszky vezetőedző munkamódszere. A klub megkeresett, és jó volt ugye ott Békéscsabán is, de azért szerettem itt lenni Nyíregyházán is, úgyhogy nem volt újdonság számomra, illetve a párom miatt is egy ilyen közös döntés született, hogy akkor visszajövök Nyíregyházára. Adrián ugye a válogatottba másodedzőként ismertem meg. Szerintem egy nagyon fiatal edző körébe tartozik, de úgy gondolom, hogy sok tapasztalattal rendelkezik, amit tudunk itt hasznosítani ugye a magyar bajnokságba. A keret ugye fiatal, de én úgy gondolom, hogy nagyon motiváltak, és ez lehet ugye az erősségünk is. Rutinjánál fogva Pintér Andreára vezérszerep hárul majd az öltözőben és a pályán egyaránt. A válogatott center készen áll a feladatra. Nyilván, ahol tudok, segítem a többieket, ugye a fiatalokat is, Adrián is ezt kérte, hogy próbáljam egy kicsit biztatni őket, illetve hogyha esetleg bármi kérdésük van, akkor forduljanak nyugodtan hozzám, természetesen állok rendelkezésükre. Nyilván én is szeretem azért a fiatalokat spanolni, de azért ehhez ők is kellenek majd. Az Extraligában 8 csapat indul, kieső nem lesz. 9-ként ott lesz a mezőnyben az U19-es válogatott, de az ő eredményük nem számít bele a bajnoki sorrendbe. A nyíregyháziak a dobogót célozzák meg, csak úgy, mint a Magyar Kupában. Kitűztünk ugye most célokat a sajtótájékoztatón is, a stáb is. Nyilván a négy között szeretnénk bennmaradni, ehhez azért sok munka kell. A magam célja igazából a legjobbat nyújtani, mindenből kihozni ugye a maximumot. Nyilván nem szeretném lejjebb adni, mint a tavalyi szezont, úgyhogy meglátjuk majd. A nyíregyháziak 9 edzőmeccset játszanak a felkészülési időszakban. A nemzetközi Fátun kupát szeptember közepén rendezi meg a klub, majd egy romániai tornán is részt vesz a csapat.